A gumicukor kedvelt édesség, de tele van tartósítószerekkel, illetve ízfokozókkal, ezért amikor láttam egy videót, hogy hogyan kell egészségesebb verzióban elkészíteni, azonnal tudtam, hogy ki kell próbálnom. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma házi gumimacikat és gumidínókat fogunk készíteni. Egy kisebb lábasba öntsünk egy csomag zselatint, majd öntsünk rá 1 deci szobahőmérsékletű vagy hideg folyadékot. Én ma 100%-os narancslevet és megylevet, valamint kólát használtam. Alaposan keverjük el a zselatint a narancslében úgy, hogy ne legyenek benne csomók. Ha szépen elkevertük, akkor a zselatin leírásának megfelelően közepes hőn, folytonos kevergetés mellett melegítsük fel, de ne főzzük. Ha eléri a forráspontot, vegyük le a hőről. 1-2 percig hűtsük, majd egy pipetta segítségével töltsük meg a formákat. Én a formákat online rendeltem, 3 szilikonforma volt benne, és adtak hozzá 3 pipettát is. Az 1 deci folyadékból majdnem mind a 2 szilikonformát sikerült teljesen megtölteni. Ha megtöltöttük az összes cuki kis formát, akkor legalább 15 percre tegyük őket hűtőbe, míg megdermednek. Állagában puhábbak lesznek, mint a boltban kaphatóak szoktak lenni, és az ízük sem annyira intenzív, de ez csak a tartósítószerek és az ízfokozók hiánya miatt van. Ugyanígy elkészítjük a többi ízben is. Mivel zselatinos, így én nem kóstoltam meg, de volt néhány kísérleti nyulam a korábbi teszteknél, és mind azt mondták, hogy finom, szóval bátran ajánlom nektek is. Ha elkészítitek, arra figyeljetek, hogy ne hagyjátok a gumicukrokat napokig szabad levegőn, mert össze fognak zsugorodni és megkeményednek, de egy jól zárható dobozban nyugodtan tárolhatjátok őket. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó főzést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!